Hogyan hódítsd meg az influencereket, hogy kormányváltóvá tegyenek? 2023 volt az első olyan elnökválasztás a világon, ahol influencerek fogtak össze, hogy kormányra jutassanak egy közgazdász messiást. Míg itthon és a világ többi részén a politikusok többnyire a hagyományos médiafelületekre és az ahhoz szükséges adórendszerre támaszkodnak, hogy finanszírozzák kampányaikat, addig Argentínában egy páratlan jelenség emelte kormányra a közgazdászt, Javier Mileit. A politikusok általában olyan ígéretekkel kampányolnak, hogy mire akarják fordítani az adókat. Azok a szereplők pedig, akik inkább ezek járulékos költségeire vagy káros következményére hívják fel a figyelmet, ha kapnak is figyelmet a médiában, nagyon ritkán találnak megértő fülekre, mivel a közgazdaságtan elvont fogalmakból áll. A szavazókat egyszerűbb a félelmeikkel irányítani, a gondoskodó szülő metaforáját építve, vagy felébreszteni bennük a gyűlöletet a gazdagabb társadalmi csoportokat támadó populizmussal. A politikusok az ezekkel kapcsolatos megoldásaikat látszólag ingyen kínálják, és ha igaz is az az Andrew Lindsay Lewishoz visszavezethető szállóige, hogy ahol valami ingyen van, ott te vagy a termék, a szavazók többsége nincsenek tudatában. A 2020-as évekig Argentínában is ez volt a főszabály. Juan Perón, Argentína Kádár Jánosa után peronistáknak nevezett szélsőbaloldali formációk és az őket több szakaszban is váltó, akár még diktatúráig is elmenő kormányok mind szigorú piackorlátozó szabályokkal, hatósági árakkal és magas állami kiadásokkal igyekeztek hatalmukat megszilárdítani. Bár ezek a lépések rövid távon népszerűek voltak, sokszor hatalmas inflációhoz és végső soron az argentin társadalom elszegényedéséhez vezettek. A politikusok viszont a hagyományos média felületeire bevásárolva magukat újabb és újabb esélyeket szavaztattak meg maguknak. A közösségi média felületeken azonban új, fogyasztóbarát kommunikáció jelent meg a 2010-es évek óta, ami a vágyakra, az életfilozófiára is ható influencerek körül centralizálódott. Argentínában, akárcsak a legtöbb demokráciában, az influencerek leginkább alulról jövő személyek, ezért a politikai elit számára létfontosságú, hogy velük is megkedveltessék magukat és az állami intézkedések különböző formáit. Így például kvótákat, az állami egészségügyet, az oktatást, vagy éppen a járvánnyal megindokolt üzletzárásokat. Az influencerektől mindaddig nem kell tartania az egymással hagyományosan szemben álló politikai erőknek, amíg sikerül a rendelkezésükre álló tekintélyes forrásokkal a meglévő politikai törésvonalat fenntartaniuk a kommunikációban. Akkor lesznek gondok, hogyha egyszer csak az influencerek egy új vízió mentén az addig szemben álló feleket egy táborba mossák össze. Ez az oszd meg és uralkodj elve, amit az ókori Róma óta ismerünk. Javier Milei megmutatta, hogy ma már erre is van lehetőség. A közgazdász végzettségű Milei 2010-es évek végére vált influencerré, műsorait több százezren is megnézték, ahol egységesen politikai kasznak hívta a peronistákat, és a hagyományosan velük ugyan szemben álló, konzervatívabb, de a gyakorlatban ugyancsak baloldali pártszövetséget. Alapvetően is egy izgalmas személyiség volt, aki iskolásként az El Loco, vagyis az őrült becenevet kapta, a Rolling Stones zenét játszó bandában énekelt, és egy labdarúgó klub kapusaként is játszott. A többi influencerhez képest azonban szokatlan módon vezető közgazdasági elemzőként vált népszerűvé, amely szakterületre épp a folyamatos válságokkal küzdő Argentína miatti aggodalma sodorta. Olyan neves libertárius közgazdászok, mint Hayek és Rothbard győzték meg, hogy az adórendszer, a központi bankrendszer és a piackorlátozó szabályok, mivel szembe mennek a versennyel, ezért hosszú távon felélik a társadalom tőkéjét. Az infláció és a gazdasági válságok ennek a tőkefelélésnek az időről időre bekövetkező szükségszerű következményei, amiknek legnagyobb elszenvedői éppen a szegények, akiket védelmében tetszelegni kíván az állam. Milei ezért az állami szolgáltatásokra és intézményekre kábítószerként tekintett, amiről szenvedélyesen tudott tirádázni a közösségi média felületein. Sokáig tette mindezt, teljesen hasztalanul. 2019-ben a frissen alapult libertárius párttal alig több mint 1,5%-ot értek el. A meglévő politikai törésvonalak rendíthetetlenül álltak tovább a meglévő szereplők között. Nem a pénz hiánya volt a gond, mert azt kaptak kampányra a támogatóiktól, akik közt még egy drogbáró neve is felmerült. Az üzenet a kampányuk közérthetőségén csúszott el, hiába volt tele fantáziadús elemekkel. Barátnője Lilianen keresztül például még a cosplay formabontó világát is becsempészte, ahol egy ízben Keynes kifigurázó Kölcs és Kölcs című operadalt énekelt, máskor pedig hokiütővel aprított szét egy jegybank makettet. Talán nem meglepő, hogy ezekből a többség inkább az El Locoig jutott el, nem pedig az ország influencereinek az inger küszöbéig.
A közérthetőség világszerte hasonló akadályokat gördített a libertáriusok elé. A libertárius Zurab Yaparidzé Grúziában hiába osztották ki Teslák formájában az adófizetők pénzéből nekik juttatott kampánytámogatás összegét, a 3%-ot is alig érték el. A megnyerő külsejű libertárius Gloria Álvarez egyedül maradt Guatemalában, miután életkorára hivatkozva nem engedték elindulni az elnökválasztáson, egyszer nyáron pedig Magyarországon vallott kudarcot. Hiába nevezte először levesbe az adók 75%-ával pártnak, majd később megkomolyodva le az adók 75%-ával pártnak a libertárius pártját, nem talál szponzorokat az aláírásgyűjtő aktivistákhoz, hogy rajta lehessen a szavazólapon. A legtöbb politikai elemző körében ezért általános volt a meggyőződés, hogy a libertárius nézetek egyszerűen nem eladhatóak olyan populista módszerekkel, ahogy a regnáló kollektivista nézetek. 2023-ban azonban 180 fokos fordulatot vettek a folyamatok, Milei körül influencerek messiás kultuszt teremtettek, rendezvényein 100 000-ek örjöngtek önkívületben, hogy láthassák őt, végül pedig ő lett a valaha legtöbb szavazattal megválasztott argentin elnök. Kérdés, hogy mi történt? Hogyan tudta Milei meggyőzni az influencereket, hogy az ő víziója mentén kezdjék értelmezni a politikát? A kulcsa mindennek, hogy a 2020-ra berobbant koronavírus járvány új értelmezési keretet teremtett a libertarianizmusnak, különösen a fiatalabb generáció számára, akiket könnyedén el lehetett érni a közösségi média, mint például a TikTok vagy az Instagram felületein. Milei arra hívta fel a figyelmet, akárcsak a legtöbb libertárius világszerte, hogy a világjárvánnyal kapcsolatos félelmekre reagálva a politikusok pusztítóbb intézkedéseket hoznak, mint amilyen maga a járvány. A napszakokra kiterjedő kijárási tilalmakat a barlanglakók őrületének nevezte, amik az ezeket a módszereket nem alkalmazó országokhoz képest nem tudták hatékonyabban lassítani a vírus terjedését. A fiatal influencerek körében az argentin évi akár 140%-os infláció és az elszegényedés valóban sokkal nagyobb egzisztenciális fenyegetést hordozott, mint maga a járvány, ezért kíváncsiak lettek Milei nézeteire is. Egyszerűen egyre többen váltak fogékonnyá a libertárius populizmusra, ahol az állam irányítóinak önkénye áll szemben a dolgozó és vállalkozó rétegekkel. Milei pedig nagyszerűen alá tudta támasztani közgazdaságtani érvekkel állításait. Az állam az adókkal, a hatósági árakkal, a kvótákkal és a kereskedelmi szabályokkal folyamatosan bünteti a sikereseket, ami csökkenti a pénz vásárlóértékét. Az észérvek mellett remekül alkalmazta az érzelmekre ható szimbólumokat is. Kócos hajából, amiről azt hangoztatta, hogy a piac láthatatlan keze fésüli meg, alkotta meg a bátorságot kifejező oroszlán szimbólumát, aminek ráadásul a sörényére a spanyolban a Milei nevére emlékeztető Melena kifejezés felel meg. Mindezt egy rockzene kíséretében vezette fel, nem bárányokat vezetni jövök, hanem oroszlánokat ébreszteni. Éljen a kibaszott szabadság, kiáltott Bőrcsekiben a Freedom Tournak nevezett koncertjén a színpadon. Pero nunca lo hacen sobre ellos, siempre lo hacen sobre el que labura. Y estamos acá para decirle que esta vez el ajuste lo va a pagar la política. Milei egyszerűen lavinát indított el a fiatalok és az influencerek körében, akik ingyen társadalmi kreditekért kezdték osztani tartalmait és páratlan mértékűre növelték az imázsát. Mellé álltak például Emmanuel Danan műsorvezető, Eugenia Rolón 20 éves antikommunizmus aktivista, Adrián Martínez művész nevén LDP blues énekes, a 19 éves Adriel Segura tiktoker, vagy 2023-tól hatalmas didákkal kampányoló barátnője, Fátima Flores színésznő. Persze akadtak olyan influencerek is, akik ellenezték, mint például Lali Esposito popénekes, ezzel is támogatva a negatív marketinget. Mileinek hamar 1,5 millió követője lett TikTokon, és további 2,4 millió a Tomás Jurado által vezetett Milei parókája fiókon, szemben a peronista massza 254 000-ével. Ezzel közel 4-szer annyi követőt gyűjtött össze, mint a peronisták és a hagyományos ellenfeleik együttvéve. Az Instagramon is hasonlóan alakultak a különbségek, ahol Mileit 3,6 millióan követték be, míg a peronista masszának ennek hatodával kellett beérnie. Az utolsó befutók egyikeként maga Elon Musk is Milei rajongóvá vált, és elismerően osztotta meg nézeteit Twitteren. Mileinek ezzel először sikerült a libertárius értelmezést vízválasztóvá tennie, és influencerek tömegeit a maga oldalára állítania. Az influencereknek pedig sikerült megmutatnia, hogy mára a média függetlenebb hatalmi ág lehet, mint valaha. No